A Károlyi család története rendkívül hosszú és gazdag, és több István nevű Károly is élt a különböző évszázadokban, akik jelentős szerepet játszottak a magyar történelemben. Az 1686-os török elleni, első zentai csata idején is élt egy Károlyi István, aki kiemelkedő katonai pályát futott be. Károlyi István 1651-1704 valóban egy másik, korábbi generációhoz tartozott, mint az 1848-49-es szabadságharc idején élt báró Károlyi István. Ez a korábbi István báró a török ellenes háborúk idején, a 17. század végén és a 18. század elején tevékenykedett. Pályafutása során részt vett a török kiűzésében, és kiemelkedő szerepet játszott például Buda 1686-os visszafoglalásánál is. Ez a harc volt az egyik legfontosabb eseménye a török hódoltság végének. Buda visszavétele hatalmas győzelem volt a keresztény erők számára, és Károlyi István vitézül harcolt ebben a sorsdöntő ütközetben. A török ellenes harcokban szerzett érdemeiért bárói rangot is kapott. Ő részt vett az első zentai csatában. Fontos elkülöníteni ezt az 1697-es, Savoyai Jenő vezette nagyzentai csatától, ami az egyik legnagyobb győzelem volt a török felett. Lehetséges, hogy egy kisebb, megelőző ütközetről van szó Zentánál vagy annak közelében, vagy a zentai csata kifejezés ebben az esetben egy tágabb értelemben vett, a törökök ellen vívott hadjáratra utal a Duna-Tisza közén, ahol Károlyi István is harcolt. Károlyi István, ez a korábbi alakja a családnak valóban egyike volt azoknak a vitéz katonáknak, akik a török hódoltság utáni Magyarország újjáépítésében és a Habsburg birodalom keretein belüli megerősödésében vettek részt. Szolgálataiért és hűségéért jelentős birtokokat és rangot kapott, megalapozva ezzel a Károlyi család későbbi hatalmát és befolyását. Báró Károlyi István huszárkapitány részt vett az 1686-os török elleni, első zentai csatában. Már a csata kezdetén kitűnt bátorságával és vitézségével. A rohamra szólító jelzést követően előrevágtatott, és nagy elszántsággal tört az ellenség sűrűjébe. A törökök gyűrűbe fogták, de kétszer is kivágta magát. Harmadszorra már nem volt szerencséje, mert egy török harcos keresztül döfte a zidájával. A zentai csatát megelőzte a szegedi táborozás, illetve Szeged ostroma, amelyet de la Vergne császári tábornagy irányított. A várvédő törökök erős ellenállása miatt nem csak az ostromló katonák szenvedtek súlyos veszteségeket, hanem maga a tábornok is életét veszítette. A törökök a város felmentésére 6000 fő sereget küldtek, amely Zenta közelében táborozott. Velük szemben felvonult a császáriak 5000 fős serege, amelynek meghatározó részét képezte a gróf Barkóczy Ferenc tábornok vezérletével felvonuló magyar seregrész, benne a Szatmár megyei lovasság. Közéjük tartozott a hős Károlyi István is. Amikor a török ádöfte őt, kiejtette kezéből a kardját, és felkiáltott: "Jaj, oda vagyok!" Kapitánytársa, báró Szennyi István a segítségére sietett, de azután látva, hogy két keresztény katona már gondjaiba vette, folytatta a küzdelmet. Szennyi a történtekről később így írt: "Ott hattam szegény Károlyi Istvánt, és dolgaimhoz láttam, akkori állapot és hivatalom szerint. És tovább is űzvén az ellenséget, éppen utolja felé az harcnak én is a sok pogányok közé elegyedvén, csak nem oly formán, mint szegény Károlyi István. Noha Isten megtartott, de igen nehézsebbe estem." Barkóczy tábornok, aki a hősi halált halt István apjának jó ismerőse volt. A csata után felkérte a szegedi kegyesrendiek főnökét, Nagy Jánost, hogy gondoskodjék a kapitány eltemettetéséről. A páter sajnos csak a 4. napon próbált eleget tenni a felkérésnek, addig azonban a halottakkal tarkított mező kigyulladt, és a lángoktól a holttestek felismerhetetlenné váltak. Nagypáter tehát nem látta a halott Károlyi Istvánt, viszont ezt írta róla öccsének, Károlyi Sándornak: "Isten kegyelméből az harc meglévén hallottam sok becsületes vitézek szájából, hogy szegény Károlyi István elesett az harcon. Kiváltképpen üdvözült páter Makai uramtól, aki azon harcon nem csak mint pap, hanem mint vitézember, jól viselte is magát. Károlyi István uram ő nagyságához is közel járt. Méltóságos generális Barkóczy Ferenc uram ő nagysága is még jutván az harc után a táborra, mondá, oda hagyán Károlyi Istvánt,
Által verte a török a csidával, hanem édes paterem, kegyelmed atya, tekintetéért a testek között kerestesse fel, és temettesse el, annak okáért küldöttem az harc helyére olyan rácembert, aki mondotta, hogy látta testét Károlyi István uram őnagyságának, történt pedig, hogy elküldöttem, negyednappal az harc után. Visszagyűvén az ember, referálta, hogy már igen büdös a test, nem lehet elhozni, kire nézve mondámot körülálló emberek előtt. Édes atyám fiai, ha az harchelyre mentek, temessétek el. Amint hogy visszagyűvén némely szegény emberek, azt mondották, hogy 2 keresztény ember testénél többet magyar részről nem láthattak a megegyeledett török testek között. Ezekig lévén szent misét is mondottam böcsületes paterimmal Károlyi István uram ő nagysága lelkéért. Walter Imre, 1827-1875, ügyvéd, a Károlyi család tisztviselője 1874-ben a Századokban közreadott tanulmányában ismertette az ide vonatkozó részleteket, és nagy figyelmet szentelt Károlyi István elhalálozásának körülményeire, mivel ezeknek a maguk idejében rendkívüli jelentőségük volt. A többrészes dolgozat, levéltári források alapján beszámolt arról, hogy 11 évvel a csata után egy török fogságból szabadult magyar rab érkezett Bécsbe, aki külsejére nézvést feltűnően hasonlított Károlyi Istvánra. Ezzel kapcsolatban nagy súlya volt Kis Balázs, a zentai ütközetben résztvevő ezeres kapitány véleményének, aki a jövevényben egyértelműen felismerte a halottnak hitt Károlyit. Szatmár városának Bécsben tartózkodó küldöttei, Viski János és Szatmári Imre is hasonló véleményen voltak, és sietve értesítették a felfedezésről Károlyi Sándort, aki akkor már Szatmár vármegye főispánja volt. A csodával határos visszatérés nagy feltűnés keltett, és Károlyi István már a 3. napon jelentkezett a királyi személynöknél, aki azonnal elkísérte őt Kollonics Lipót bíboros érsekhez. A bíboros, ekkor már az udvari titkos tanács elnöke, barátságosan fogadta Károlyit, és megígérte. Közben jár, hogy megjelenhessen egy uralkodói magánkihallgatáson. Erre hamarosan sor került. A férfi Lipót császár előtt beszámolt a vele történtekről. Ez szerint a zentai ütközetben, amikor már harmadszor került az ellenség gyűrűjébe, eldobta kardját, párducbőrét, forgóját és gyűrűjét, és csak tőrével védelmezte magát. A tőrrel oldalba döfött egy öregebb törököt, valamelyik pasa testvérét, de közben a lova megbotlott, ezért a törököt magával rántotta a földre. A többiek rárontottak, és bizonyára megölték volna, ha a rázuhant török teste nem fogja fel a neki szánt lánc és a szúrásokat. Ezután az a pasa ejtette rabul, akinek a testvérét megölte. A történet igen meggyőzően hangzott, mivel a szemtanú, Báró-Szennyi István annak idején arról is írt, hogy a csata után előkerült Károlyi István. Lova, kalapja, forgója és pecsétgyűrűje. Ezt az utóbbit valaki megszerezte. És elküldte a gyászoló apának, Károlyi Lászlónak. Akkor ezt úgy magyarázták, hogy a ledöfött Károlyi mellett szorgoskodó rác katonákat nem annyira a segítőkészség, hanem sokkal inkább a fosztogatás szándéka vezette, és ők bocsátották áruba az elesett kapitány tárgyait. Az elmondottakat végül is mindenki hihetőnek tartotta, és a szökött rab esete nagy érdeklődést váltott ki. Hamarosan tovább kerekedett a történet, minthogy Károlyi István a kiszabadulását egy Szmirnában tartózkodó angol kereskedő, William Farrington magyar szolgájának köszönhette. Károlyit a kereskedő szolgája, a losonci születésű Liszkai Miklós kísérte Bécsbe, aki hamarosan levelet intézett Károlyi Sándorhoz, ismertetve a török rabságból történt szabadulást. Liszkai isteni szerencsének nevezte, hogy Szmirnában találkozott egy kolduló magyar rabbal, aki közölte vele, hogy az egyik gályán raboskodik egy magyar úr, aki akár 10 vagy 20 000 talért is fizetne, ha valaki kiváltaná a rabságból. Ezek után Liszkai felvette a kapcsolatot a gálya rabbal, majd megkereste gazdáját, az angol kereskedőt. És rábeszélte, hogy a magyar rabot fogvatartó basánál tegye le a váltságdíjat. A kereskedő tudta, hogy ha ő jelentkeznék a rabért, a basa drágán megfizettetné a szabadítást, ezért Liszkaira bízta a dolgot. Ő azután görög közvetítők segítségével elérte, hogy a magyar fogoly végül is viszonylag szerény összegért kiszabadulhatott. Levelében erről így tájékoztatta Károlyi Sándort.
Isten adta, hogy ismét kivágatta a basa a vasból, és úgy hivatta az Úr ő nagyságát elejébe, s megitatott egy pohár bort vele, azután adta a görögök kezeiben, úgy, hogy soha többet kardot ne fogjon török ellen. Nevetvén a görögök, vitték az urat a gályából a kis hajóra, úgy hozták a tengeren vissza Smirnára az uramő kegyelme házához. Az uramő kegyelme is menten azon forgolódott, hogy ő nagyságát édes hazám felé útban igazíthatná. Kollonics hívására hamarosan Károlyi Sándor is Bécsbe érkezett. A két testvér a bíboros jelenlétében találkozott egymással. Arról szó sem lehetett, hogy felismerjék egymást, mivel az 1669-ben született Károlyi Sándor mindössze 3 esztendős volt, amikor elkerült a szülői háztól, ekkor ugyanis elveszítette édesanyját, és emiatt Munkácson, Báthori Zsófia udvarában nevelkedett, majd Ungvárra került, bátyját pedig már fiatalon távoli vidékekre térítette a katonai pálya. Így állt elő az a különös helyzet, hogy a két testvér kisgyerekkoruk óta nem találkozott. Károlyi Sándor tehát kénytelen volt a jövevény beszámolójára, illetve Károlyi István egyes ismerőseinek véleményére hagyatkozni, és ezek alapján örömmel fogadta elveszettnek hitt testvérét. Megtérítette Liszkai Miklós költségeit, és azon felül is szépen fizetett a szolgálataiért, azután Istvánnal együtt visszatért Szatmárba, a Nagykárolyi kastélyba. A hazatért testvér gyorsan feltalálta magát. A váradi káptalan előtóvást jelentett be a fogsága idején történt családi osztozkodásokkal szemben, öccsét, Sándort meghatalmazta javainak visszaszerzésére, végül pedig ügyvédet fogadott esetleges peres ügyeinek intézéséhez. A nagy találkozás öröme hamarosan alábbhagyott, mert István a rokonokat, barátokat és ismerősöket cseppet sem emlékeztette régi ényére. Külsejét illetően is akadtak bizonyos kételyek, de ennél sokkal zavaróbb volt az, hogy merőben másként viselkedett, mint az előtt. Korábban csöndes, békés természetű, művelt fiatalembernek ismerték, most viszont egy civakodó, dorbézoló, káromkodó embert kaptak helyette. István sűrűn látogatta a kocsmákat, közönséges emberekkel barátkozott, sokat garázdálkodott, és érdekes módon a fogsága előtti időkből semmire sem emlékezett. Jelenléte egyre jobban zavarta a háziakat, különösen Károlyi Sándor feleségét, a nagy műveltségű Barkóczy Krisztinát. Addig könyörgött a férjének, hogy szabadítsa meg a kellemetlen rokontól, amíg sikerült Istvánt Olcsva-Apátiba költöztetni. Ott azután még jobban elkanászodott. Veszekedett, katonák közé lőtt, egy nemes embert összekötözött és bántalmazott, egy szóval sok olyat tett, amivel felébresztette Sándorban a gyanút, miszerint ez az ember nem az ő testvérbátyja. István közben megismerkedett Csáky László ezredes özvegyével, Jósika Judittal. Hamarosan egybekeltek, és Micskére költöztek. Károlyi Sándor 1697-ben hozta magával Bécsből a bátyjának gondolt férfit, de olyan súlyos aggályai voltak a személyazonosságát illetően, hogy már 1698. október 16-án bejelentette a császári udvarnál, visszavonja korábbi nyilatkozatát, és nem ismeri el testvérének Istvánt. Kérte az uralkodót, hogy az igazság kiderítésére állítasson fel egy vizsgálóbizottságot, és ha bebizonyosodik a csalás, rójon ki megfelelő büntetést. A császárhoz benyújtott folyamodványában többek között így érvelt: mind testvére, Perényiné, mind az elesettnek egykori tanítója, kik István testalkatára és arcvonalaira emlékeznek, mind pedig rokona is az igaz Károlyinak harc és tanulótársai, kik véle gyermeksége óta növekedtek, őt egyáltalában valódi Károlyinak el nem ismerik. Továbbá, habár igaz is, hogy a 11 évig tartó sanyarúság és nyomor az embertelméjétől megfoszthatja és egész valójában megváltoztatja, de itt a változás oly nagy, hogy annak megtörténhetése föl nem tehető, mert az igazi Károlyinak terjedelmes szája, ritka nagy foga, kiálló álla és mély hangjá lévén, azon fölül jeles deákságnak, csendes természetnek, istenfélő tulajdonoknak és tudományos képzettségnek volt birtokában. Holott mostaninak kis szája, apró sűrű foga, vékony hangja, gömbölyű arca van. Segyedüli szenvedélye a káromkodás és dőzsölés, annyira, hogy egymás után 7-szer is lerészegszik. Sem írni, sem olvasni nem tud, sőt, ha másoktól nem hallja, azt sem tudta volna megmondani, kik valának szülői. A kérés meghallgatásra talált,
és első Lipót felállíttatta a vizsgálóbizottságot. Elnöke Benkovics Ágost váradi püspök, bihari főispán, tagjai Báró Lobusicki Ferenc zarándi főispán és Krucsé Márton szabolcsi alispán. Az első tárgyalási napot 1699. január 22-re tűzték ki. István feltehetően tartott a bírósági ítélettől, mert arra kérte Sándort, hogy egyezzenek meg, és barátságosan zárják le az ügyet. Sándor nem zárkózott el ettől, és Micskére küldte megbízottját, Ötvös Miklóst, hogy megtudakolja István javaslatait. A megbízott azonban olyan információkkal tért vissza, amelyek Sándort megerősítették saját igazában. Ötvösnek ugyanis alkalma nyílott arra, hogy szót váltson István íródeákjával, akitől megtudta, hogy gazdája sem írni, sem olvasni nem tud. Sándor így elállt az egyezségtől, amit talán amúgy sem gondolt komolyan. István ezután Bécsbe utazott, és elérte, hogy elhalasszák a tárgyalást. Az első tárgyalási napot így február 26-án Nagykárolyban tartották, ezen a megbetegedett Klobusickáit báró Szennyi István helyettesítette. Ezúttal Károlyi Sándor 26 tanúját hallgatták meg. Közülük Perényi János özvegye, Károlyi Krisztina, valamint Fekete Ferenc, Károlyi István egykori tanítója és további 13 tanú azt állították, hogy a kérdése személy sem arcban, sem termetben nem hasonlít Károlyi Istvánhoz. Igencsak figyelemre méltó volt a 16. tanú, Őri János péterfalvi birtokos vallomása. Ő ugyanis határozottan állította, hogy a Károlyi Istvánnak mondott egyén Nagy Mihály péterfalvi nemes fia, Nagy Gergely. Ezt azzal támasztotta alá, hogy Gergely lánytestvére 3 éven keresztül az ő felesége volt, vagyis Gergellyel ennyi ideig állt sógorságban. 2 péterfalvi nemes ugyancsak szerint vallott Károlyi Istvánnal szemben, hozzátéve, hogy Gergelyt általában Géci néven szólították. Kulonaj Sámuel, a 19. tanú egyaránt ismerte Károlyi Istvánt és Nagy Mihály fiát, Gergelyt. Azt állította, hogy Nagy Gergely a hősi halált halt Károlyi István csapatában szolgált, Szemere Pál káplársága alatt közlegény volt, és egy alkalommal valamilyen gazság elkövetése miatt Perényi Pál bebörtönöztette. Károlyi Zsuzsanna, Perényi Pál özvegye és Károlyi István testvére nem tudta eldönteni, hogy a szóban forgó személy a testvére-e, vagy sem, de állította, hogy ennyire hasonló embert még nem látott. Elmondta, hogy Nagy Mihály fiát, Gergelyt a férje 6 évvel korábban elzáratta, de nem tudja, hogy mi lett vele a kiszabadulása után. Sokat mondó tanúvallomást tett Gyulai János, Szatmár megye volt alispánja, aki Gergely apjától, Nagy Mihálytól hallotta, hogy látogatóban volt a fiánál. Gergely, vagyis Károlyi István, ekkor érdeklődött a család hogyléte felől, majd kérte apját, hogy öccsét, Zsigmondot tartsa maga mellett addig, amíg az ő dolgai rendeződnek Károlyi Sándorral, mert magához akarja venni. Nagy Mihály 2 fia, Ferenc és András arról tanúskodtak, hogy Gergely pénzzel és gorombasággal próbálta rávenni apjukat, hogy nyilvánosan ismerje el őt Károlyi Istvánnak, de ezt az apa vonakodott megtenni, sőt, tanúk előtt megerősítette, hogy az állítólagos Károlyiban felismerte fiát, Gergelyt. A bizottság ekkor elérkezettnek látta az időt, hogy magát Károlyi Istvánt is kihallgassa, ő azonban betegségre hivatkozva nem jelent meg. A vizsgálatot ennek ellenére lefolytatták, és róla jelentést készítettek az udvarnak. Ebben többek között megállapították, március hó 2-án magunk elé idéztük Károlyi Istvánt, hogy olvasás és írásbeli képességéről, úgy a katolika egyházban divatozó imádságok miképp tudása felől magunknak meggyőződést szerezzünk. Károlyi István azonban gyöngélkedése és betegsége miatt meg nem jelenhetvén, a vizsgálattal Krucsé Márton Szabolcs vármegyei alispánt és Csala Sándor bizottsági jegyzőt bíztuk meg. Kik vizsgálatuk eredményéről, letett hitük alatt, a következő tudósítást tették, hogy ők személyesen fölkeresték Károlyit, sőt a mi atyánk üdvözlet és tisztparancsolatnak latinul való elmondására, másodszor írásra, és harmadszor olvasásra sürgették. Károlyi a mi atyánkot ezen szavakig, sicutin coelo, ita etiam interra kálvinista módon és hangejtéssel mondotta. Tovább azonban nem folytatta, ígérvén, hogy ezt a bizottság elnöke előtt teendni, ígéretének azonban eleget nem tett,
írás és olvasásbeli tudatlanságát pedig határozottan bevallotta. Ezután újabb 22 tanút hallgattak ki, akik közül a legfontosabb Nagy Mihály, Gergely apja volt. Az apa beszámolt arról, hogy ismeri Nagy Gergelyt, minthogy az a saját fia. Felsorolta különös ismertetőjegyeit. Közöttük egy gyerekkori sebhelyet a jobb hüvelykujján, egy égésnyomot az egyik lábán, valamint egy töröktől kapott sebhelyet a jobb könnyüke táján. Elmondta, hogy Gergely mindig részeges volt, és emiatt sokat szenvedett szívbajban, írni-olvasni nem tudott, majd hozzátette, hogy Gyulai Ferenc katonája volt Szatmáron. Az egyre bizonytalanabb személyazonosságú Károlyi István nem kevesebb, mint 93 tanút állított saját védelmére. Ezek többsége környékbeli jobbágy, szolga és katona volt, de közülük is csupán egy-kettő állította határozottan, hogy egyértelműen felismeri benne Károlyi Istvánt. Leginkább az utolsónak nyilatkozó Kis Balázs ezeres kapitány vallotta meggyőződéssel, hogy ezen most kiszabadult Károlyi István, mind Károlyi Sándor urammal és Perényi Jánosné asszonyommal egy mélyből jöttek ki. Hozzátette, hogy Zentánál kerestette a holttestét, de nem találta meg. Az eljárás záróakkordja Károlyi István, illetve Nagy Mihály és fiai szembesítése lett volna. Erre azonban nem került sor, mert Károlyi István egyszerűen megszökött. A bizottság emiatt körlevelet küldött a szomszédos vármegyéknek azzal a felszólítással, hogy Károlyit fogják el, és küldjék a bizottság elé. A felszólításnak nem lett eredménye, Károlyi Sándor pedig sürgette az ítélet kimondását. A bizottság május 18-án az uralkodóhoz intézett felterjesztésben többek között így nyilatkozott. Kegyelmesen emlékezni méltóztatik fölséges úr, a folyóévi március 14-én. Kelt legkegyelmesebb parancsában mit méltóztatott parancsolni, midőn a Károlyi Sándor részére folytatandó vizsgálati bizottmány megtartását. Elrendelni kegyeskedett. E kegyes rendeletnek eleget kívánván tenni, mi a folyóévi március 8. napjára személyesen magunk elé rendeltük Károlyi Istvánt, hogy meggyőződjünk arról, valóban Károlyi István-e, vagy csak annak nevét viseli. A kérdésben forgó egyén azonban mind felséged, mind a mi bírói tekintélyünket makacsul megvetvén, sem tegnap, sem ma meg nem jelent előttünk. E makacs visszavonulás mellett említett báró úr bemutatta vádiratát, és a bizottság elé állította tanúit, kik azon ütközetben jelen voltak, melyben Károlyi István elesettnek lenni állíttatik, s kik a szeméről, szokásairól és testalkatáról legjobb ismerettel bírtak, kik továbbá Nagy Gécit. Károlyi Sándor úr állítása szerint a perbe fogott Károlyi Istváni felismerték, előállítván ugyanis annak apját, testvéreit, barátait és szomszédait, és ezek állításai nyomán be akará bizonyítani, hogy a kérdéses egyén Nagy Géci, s fölkért bennünket, hogy ezen ügyben ítéletet hozzunk. És az ő kérelmező iratát, úgy ítéletünket felséged legmagasabb határozata alá terjesszük. Miután azonban a mi kötelességünk magunkat szigorúan felséged parancsához alkalmazni, ez pedig világosan kötelességünké teszi. Hogy ítéletet csak akkor hozzunk, ha a vádlott személyesen megjelenik, és személye iránt saját szemléletünkkel szerzünk meggyőződést, kénytelenek voltunk az ítélethozatalt felfüggeszteni. Ugyanazért, nehogy bármit is felséged akarata ellen tenni látszassunk, sem ítéletet nem hoztunk, sem pedig az idehozott tanúkat, kik mind Károlyi Istvánt, mind pedig Nagy Gécit jól ismerték és ismerik, ki nem hallgattuk. Kívánván egyedül a dolog állását és a már kihallgatott tanúk vallomásait. Felséged kegyelmes belátása alá terjeszteni, megjegyezvén egyúttal, hogy felséged akaratához képest megkerestük a szomszéd vármegyéket, hogy ha az ellenfelet föltalálják, tartóztassák le, és bíróságunk színe elé állítsák. Legkegyelmesebb királyunk és urunk. Felséged legkegyelmesebb ítélete fogja tehát elhatározni, hogy az előzmények után mit rendeljen felséged a jelen esetben. Mi azonban, sértetlenül hagyván császári királyi felségednek rendeletét, ha az érdekletnek távolléte esetében hatalmunkban állana ítéletet hozni, a tanúk vallomásaiból s az érdekletnek meg nem jelenéséből tökéletes világosságban állani véljük, miképp ő nem Károlyi István, hanem annak nevét csak bitorolja, ha ugyanis lelkiismeretének szózata szerint azon meggyőződésben él, hogy csak ugyan Károlyi István. Nem létezik okére ánézve,
miért féljen a személyes megjelenéstől? Sőt, ha csak ugyanaz volna, akinek magát lenni állítja, a bíróságot, úgy Barkóczy Ferenc és László grófokat, kiknek vezérsége alatt állott, nem kerülné, továbbá nem kerülné rokonait sem, kik itt mint tanúk állottak, és pedig annyival inkább, mivel személyének sértetlensége iránt kellő biztosítékot nyújtottunk neki. A lelepleződött Nagy Gergely nem akarta feladni a reménytelennek tűnő küzdelmet. Erdélybe menekült, ahol feleségének rokonaitól pénzt szerzett, hogy katonákat gyűjtve megtámadja Nagy Károlyt. Azután meggondolta magát, bocskort és paraszti gúnyát öltött, és felment a Havasokba. Lipót 1699. július 15-én kimondta Nagy Gergely bűnösségét, és elrendelte elfogatását. Károlyi Sándort mentesítette a hamis Károlyi iránti kötelezettségek alól, és felhatalmazta, hogy az őt ért kárt behajtsa a bűnös férfi feleségén. Károlyi Sándor e felhatalmazással nem élt. Döntésében bizonyára közrejátszott az is, hogy Nagy Gergely váratlanul meghalt, ezért nem akarta tetézni a megözvegyült Jósika Judit bajait. Nagy Gergely számára a nehezen megszerzett szabadság mindössze 2 évig tartott. Éppen az idő tájt hunyt el, amikor a császári ítélet megszületett. Az asszony őszintén szerethette férjét, mert ragaszkodott a díszes temetéshez és ahhoz, hogy a gyászbeszédet tartó pap Károlyi Istvánnak nevezze az elhunytat. A rakoncátlan képzelet játékaként persze eltűnődhetnénk azon, hogy az erdélyi Havasokba húzódó férfi ha mégis Károlyi István lehetett, akit a befolyásos testvér, Szatmár vármegye főispánja tisztességtelen eszközökkel túrt ki az őt megillető javakból. A rendelkezésre álló információk alapján azonban mégiscsak az a helyes következtetés, hogy a gyötrelmes török fogságból szabadult férfi Nagy Gergely volt. Kétségkívül különös módját választotta a szabadulásnak. Ha nem ezt teszi, a gályapadhoz láncolva pusztult volna el. Aki akkoriban ilyen helyzetbe került, és nem tudta elhitetni magáról, hogy meg tudja fizetni a szabadulás árát, annak semmi esélye nem maradt arra, hogy változtasson a sorsán. Nagy Gergely kényszerpályára került. A szabadság súlyos terhet rótt rá, a lehetőségeihez képest hatalmas adósság visszafizetésének terhét. Ha felfedi kilétét, és nem rendezi a számlát, azzal újabb bajba keveri magát, és nem csak önmagának, hanem családjának is árt. A fennmaradt dokumentumok alapján látható, hogy ismerte Károlyi Istvánt, hiszen a csapatában szolgált, és bizonyára pontos információi voltak halálának körülményeiről és részleteiről. Tudta, hogy megtévesztésig hasonlít rá. Tudta, hogy hihető mesét kell kitalálnia, hogyan keveredett ki élve a zentai csatából. Tudomása lehetett arról, hogy miként szúrták keresztül a törökök Károlyit, ám ennek megfelelősebb helyet nem tudott volna felmutatni a testén. Ezért találta ki a szúrásokat felfogó, magára rántott öreg török sztoriát. Tehetséges, fantáziadús ember volt, aki végigjátszotta a magára osztott szerepet. És ez főszerep volt a javából. Fogadta a nagyhatalmú Kollonich és első Lipót császár. Megtévesztette Károlyi Sándort, az egykori bajtársak egy részét és másokat. Talán nem esett volna ki a szerepéből, ha nem rabja az alkoholnak. Talán jobban is kijöhetett volna ebből a nem mindennapi helyzetből. Talán nem. Nagy Gergely nem volt makulátlan ember. Rendszeresen ivott, és kihágásai miatt többször is elzárták. Katonaként harcolt a török ellen. Megsebesült, de összeférhetetlensége és fegyelmezetlensége miatt a katonaságtól is kicsapták. Itáliába került, de ott sem állta meg a helyét. Állítólag büntetésből adták gályarabságra, a törökök kezébe. A császár kimondta bűnösségét, és később akadt olyan kutató, aki kalandornak nevezte. Feltehetően az volt. Ám, hogy nagy túlélő is volt, ahhoz nem férhet semmi kétség.